Isten veled, kedves halott, szenteltessék meg sírholmod, kegyes erény dús éltedék, a mennyben talalt fel a bér. Lelked nemes tulajdonít, mellyel az Úr magához vitt, az Úrnak lelke töltse át, és szálljon hozzá buzgó imát, mely így rebeg Isten veled. Elhagytak már örökre, fényes világ vészleptel, az én időm végképp lejárt, az Úr kimérte a határt, de még szívem szeretteit, áldást hozólag boldogítsd, ti pedig rokon testvérek, hunytomat ne keseregétek, közös sorsunk meg kell halnunk. Ezt édesapám mindig elénekült, amikor az énekült így a hal.